Hello! Nagy szeretettel köszöntelek, én Siklós Kata vagyok, és egy igazi kávé különlegességgel készültem neked ma. Tarts velem, töltsünk együtt néhány hűsítő kávépercet. A mai alkotásunk minden cseppje az olasz ízvilágba kalauzol el minket. És mivel tombol a forróság, ezért jeges verziója is elkészíthető. Ha tiramisu láttét akarsz készíteni, legyen otthon egy kis mascarpone, jó hidegre behűtött tejszín, hogy kemény habot tudjunk belőle verni. Természetesen kell hozzá kávé és tej, ha már láttéről beszélünk, egy pár csepp mandola aroma az ízesítéshez, és a végén cukrozatlan kakaópor a tetejére díszítésnek, hogy igazi tiramisu feelingje legyen. Na gyere, mutatom, hogyan készül. A tiramisu láttéhoz elsőként a habos részt fogjuk elkészíteni, amihez felverjük a tejszínt kemény habbá, majd hozzákeverjük a mascarponét. Ezt az egyveleget édesítheted hagyományos módon porcukorral, vagy akár stevia-val, xilittel, kókuszcukorral, hogyha az alternatív módokat preferálod. Miután a habbal elkészültünk, és alaposan lenyalogattuk a habban az ott maradt tejszínhabot, készítünk egy jeges kávét. Így készült tehát a jeges tiramisu latte. Próbáld ki mindenképpen, és írd meg nekünk itt a videó alatt kommentben, hogy sikerült. Még egy tipp, tálaláskor díszítheted babapiskotával, vagy tűzhetsz egyet-kettőt félbetörve a habba is, és akkor megvan az igazi tiramisu életérzés. Nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmedet, és tarts velünk továbbra is, mert hamarosan újabb kávés tippekkel és trükkökkel érkezünk. Én Siklós Kata voltam, legyen egy csodálatos napod! Szia!